Sanyi! Meg is van Norbert! Ott! Na, Norbi, bazd meg! Atya úristen! Látod, nem is tudja leadni. Mondom, hogy tiédnek kell, hogy legyen! Hihetetlen. Imaj, mozdulja. De jó. Ezt a kibaszott kurva eget! Most már mindegy. Már késő. Tolj neki Szabbi, vagy Krisztián! Basz meg! Gyerünk! Menj el, Attila! Így baszták el. De hát oda dobja a bolyba, amikor itten két ember üresen áll. De jó megállja a helyét ott. Kemény. Na. Megkapta a kapusban. Az a Szabbi! Gyerünk, told befele! Ott a Robi! Ez az! Tiszta neki! Végig, Szabbi! Bányai már előtt. Piros kellett volna, hogy adjál! Ezt meglátod, bazd meg te! Hát bazd meg te! Vissza! Még eddig. Nem sokat mutatott. Most már megfordult. Nem lehet kitámadnunk, kevesebben vagyunk, hát ránk futnak. Szegény. Leesre megynek, les volt! Les! Óriási les volt, bazd meg te! Gyere vissza! Nem igaz, bazd meg, hogy ezt nem veszi észre te. Labda! Na, ez nem volt ez. Bundár.